A várakozáson aluli őszi szereplést követően a tabella alsó régiójában várja a tavaszt a Máté Szalkai futballcsapat. Az utolsó 4 őszi fordulóra kinevezett Tempfli Imre irányításával 7 pontot gyűjtött az MMTK, így hasonló folytatásban reménykednek az idén 100. születésnapját ünneplő egyesületnél. A felkészülés január közepén kezdődött, egy kisebb edzőtábort is be tudott iktatni a programba a csapat, amely a megyei igazgatóság által szervezett műfüves tornán is pályára lépett. Az őszi keretből Gábor Patrik és Hozsvás Szabolcs távozott, érkezett viszont Botos Dániel, Botos Sándor, Tempfli Péter és a kapus Szilágyi Patrik. Fontos, hogy olyan játékosokat sikerült visszacsábítani, akik eleve itt nevelkedtek, vagy pedig már korábban játszottak itt. Így aztán hozzánk került a Botos fivérek, közül a Dániel és a Sándor, akivel úgy gondolom, hogy a szakmai stáb azért is lehet elégedett, mert egy stabil középpályás posztot betöltő játékosokról van szó. Ennek következtében talán egy kicsit a támadó futball előtérbe helyeződhet a tavaszi szezonban, és egy innen Máté Szalkáról származó kapust is sikerült visszaigazolnunk, aki a DVSC-nek a akadémiáján nevelkedett, majd pedig a Hajdúböszörményben volt az előző szezonban, így ő jött még ide vissza hozzánk. Én remélem, hogy ő is a csapat segítségére tud lenni. A csapat játékos edzője bízik abban, hogy a bajnokságot a középmezőnyben zárja majd a Máté Szalkai MTK. Úgy gondolom, hogy elég jól sikerült összeállni télen. Mindazok mellett, hogy voltak sérülteink, és vannak még sérülteink, akik, de úgy néz ki, szépen lassan kiegyenesedünk. Én úgy gondolom, hogy a tavaszi szezon jó szezon kell legyen. Nagyon jól készültünk, úgy érzem én. Ezt majd a meccsek majd meg fogják mutatni biztosan. Én úgy gondolom, hogy nem szeretném elhamarkodottan elkiáltani magamat, de én úgy gondolom, hogy meg fogjuk állni a helyünket, és mindenféleképpen az a cél, hogy benn maradjunk, az nekem egy kicsit kevés. Én úgy gondolom, hogy picit még feljebb is kéne tornászunk magunkat bajnokságban. Tehát nem csak a kiesésre kerül, hanem én úgy gondolom, a középmezőnyben szeretnénk én végezni, az én saját célkitűzésem. Úgy gondolom, hogy a keret adott rá. Remélem, hogy nem hazudtam magamat. A fiúk nagyon jól készültek, munkát elvégezve, én úgy gondolom, hogy bennünk lesz a jó eredmény. Az MMTK idegenben kezdi a tavaszi szezont, vasárnap a Nyíregyházi Városi Stadionban a Balkány ellenlép pályára Tempfli Imre együttese.